Április 2-án idegenben kezdi meg szereplését a férfi röplabda NB1 elődöntőjében a MEAFC. Az alapszakaszban végig remekül szereplő, a középszakaszt megnyerő egyetemi együttes Dág ellen folytatja szereplését a döntőbe jutásért. Az egyik fél harmadik győzelméig tartó párharc első miskolci mérkőzését április 6-án rendezik a Körcsarnokban. A szezon legfontosabb szakaszához érkezett az éppen edzés közben látható MEAFC röplabda együttese. Április első vasárnapján ugyanis már az elődöntőt kezdi meg az egyetemi együttes. A Bagó László vezetőedző irányításával szereplő csapat eddigi formáját mutatja, hogy a kifejezetten jól sikerült alapszakaszt követően megnyerték a férfi röplabda NB1 középszakaszát. Ennek a jó teljesítménynek az alapja pedig a megfelelő edzésmunka és a jó összhang a csapaton belül. De mindezek mellett az is a jó előjelek közé tartozik, hogy az elődöntőbéli ellenfél a Dák csapatával szemben eddig minden mérkőzését megnyerte a miskolci együttes a szezonban. A lélektan az biztos, hogy nálunk van, tehát azért eddig minden meccset sikerült ellenünk megnyerni. Viszont ezt helyén kell kezelni, és most az elődöntőben ez egy teljesen új bajnokság lesz itt. Ugye meccsről meccsre megyünk, 3-4 naponta fogunk játszani. Tehát itt én azt gondolom, hogy nem szabad a fiúknak teljesen erre építkezni, hogy ó, meg volt akkor is, akkor most is meg lesz. Ez egy teljesen új szakasz, új helyzet, úgyhogy mindenféleképpen ott is ugyanúgy kell készülni, mint a legelső meccsemük. Mondhatni, felkészülési főpróbát tartott a MEAFC az elődöntő rajtja előtt. Csütörtökön a Kazincbarcika B sorával játszottak gyakorló meccset, és akik ellen remek játékkal győzni tudtak az egyetemisták. A majdnem egy hónapos bajnoki szünet után ez nagyon jó jel volt. Mint ahogyan az is, hogy amíg a másik ágon Szeged-Dunaújváros párharcot rendeznek, a MEAFC, mint az már elhangzott, a Dága ellen folytatja szereplését az elődöntőben. Ebben a pontban már nincsen, hogy könnyű meccs, és egyébként a Dága egy nagyon jó csapat, de azt hiszem, hogy még a lehetséges csapatok közül talán az ő játékuk fekszik nekünk a legjobban, szóval azt mondhatom, hogy reméljük, hogy sikerül megint felülkerekednünk rajtuk, mert azt hiszem, eddig az összes meccsünket megnyertük ellenük. Az előjelek tehát a MEAFC mellett szólnak, ami jó jel és nagyon fontos tényező, de csak megerősíteni lehet a szakosztályvezető gondolatait, ugyanis csak ebből nem lehet kiindulni. Ám a két lábbal abszolút a földön álló miskolci röplabda együttes nem is teszi ezt, a nem kevés befektetett munka pedig úgy tűnik, kezd kamatozni számukra. A három nyert mérkőzésig tartó NB1-es röplabda elődöntő április 2-án vasárnap a Dág otthonában kezdődik, és április 6-án csütörtökön 19:30-tól indul majd az egyetemi körcsarnokban a miskolci mérkőzés.